Sziasztok! Ez itt egy VHS magnó, de mégsem teljesen az. Ha jól megnézitek, hiányzik róla a VHS logó. De vajon miért? Réges-régen, de még ebben a galaxisban a leginkább elterjedtebb rögzítő a VHS volt. Elfogadható minőséget adott otthoni felhasználásra. Például a tévéből fölvenni a műsorokat. De ha másra is akartuk volna használni, mint például biztonsági kamerák képét rögzíteni, na az már macerásabb lett volna velük. Ám bár nem lehetetlen. Két probléma merült volna fel. Egyik, hogy 4 óránként kazettát kellene cserélni, és sok kazetta kellene minden műszaknak. Egy 24 órás felügyelet esetén meg pláne. Persze LP esetében csak 8 óránként kellene a kazettát cserélni. De az még nem elég hosszú idő. A második gond vele, hogy a legtöbb VHS nem tudott tiszta kimerevített képet adni, illetve tiszta lassításokat, ami megnehezíti a beazonosítást, vagy éppen értelmetlenné teszi a felvételt. Európában a PAL rendszer 25 képkockát használ minden egyes másodpercben, Amerikában az NTSC 30-at, kb. Ebben most nem menjünk bele, nézzétek meg az NTSC-ről készült videót. Erre lett kitalálva a VHS és a felvételi ideje. De mi lenne, ha lejjebb mennénk ezzel? Mondjuk csak 2-3 kockát rögzíteni másodpercenként. Mindjárt 15-ször több időt lehetne rápréselni a szalagra. Persze minőségében csodát azért nem lehet várni tőle. Nem találtam arra pontos infót, hogy mikortól jöttek ki a VHS timelapse biztonsági magnók, de a 80-as évek végétől lehetett, és a 2000-es évek közepére már megjelentek a DVR rögzítők, amik digitálisan rögzítettek merevlemezre, ezért el is tűntek a piacról. Többféle verzióban léteznek. Értem itt, hogy több gyártónak van SVHS alapú belőle. De azt is, hogy az elérhető felvételi módok különböznek. De szolgáltatásokban is vannak egyszerűbbek és bonyolultabbak, vagy többet tudó gépek. Nos, hogyan működik? A VHS és a legtöbb analóg rögzítésű videó a szalagra ferdesávokban rögzíti a képet a szalag közepére, míg a széleire egy hosszanti hangsáv és egy hosszanti kontrollsáv kerül. A kontrollsáv azért kell, hogy egy jelzés legyen minden egyes videósávhoz. Lejátszáskor ehhez tudja majd igazítani a fejeket, hogy pontosan kövesse a sávokat. A rögzítésre 2 fejet használnak. Az egyik az első félképet, fieldet, a másik fej a második félképet írja fel. Amikor megállítjuk a lejátszást, véletlenszerűen áll meg valahol a szalag, miközben a fejek ugyanazt a 2 sávot pásztázzák. Ez nem feltétlenül fedi a rögzített sávokat. Ebben az esetben lehet, hogy a kép hibás lesz, vagy hiányzik a kép teteje vagy alja. Na erre találták ki a 4 fejes magnókat, amik ezt a hibát ki tudják küszöbölni. A 2 órás felvételi mód mellé az LP-t, a 4 órás módot már rögtön az elején bevezették a VHS-hez. Az RCA kérte a Panasonic-tól az amerikai piacra, hogy ráférjen egy kazira egy teljes amerikai foci meccs. Amikor felmerült az igény, hogy biztonsági kamerák képét rögzítsük a videomagnóval, kiderült, hogy a meglévő műsoridő nagyon nem lesz elég. Tehát valahogy növelni kell. Mivel a kép minőségének tovább rontása nem opció, hiszen pont az a lényeg egy biztonsági felvételnél, csak a másodpercenkénti képkockák számát lehet csökkenteni. Ehhez viszont sokkal precízebb mechanika kell, mint egy átlagos VHS magnóé. És nem csak a mechanika, de a vezérlés is kicsit más. Ez a Mitsubishi HS 7496E PAL európai piacos modell. Ez a standard SP és LP mellett a 18 órás módot, a 72 órás és a 96 órás felvételeket tudja. A 18 órásban van hangfelvételi lehetőség is. Készítettem egy számozott képekből álló tesztet. A nagy szám, a másodpercenkénti 25 kocka, a perc és a másodperc hivatott mutatni, hogy mennyi idő telt el a felvételből. Az első verzió a normál felvétel SP módban.
Minden kocka más színű, hogy jobban látható legyen. És a timelapse módokkal felvett, a lassabb felé haladunk. Elsőnek a 18 órás mód. Látható, hogy a 18 órás mód nagyjából folyamatos szalagsebességgel megy, pontosabban szólva 3,9 mm/másodpercenként. Emlékeztetőül az SP mód 23,39 mm/másodperc, az LP pedig 11,7. A 72 órás módban ilyen. Megfigyelhető tehát, hogy a sok-sok kockából csak mennyi lett felvéve. Azt is mutatom, hogy a számláló mennyire megy. – 96 órás mód. A 72 és a 96 órás módban már nincs milliméter/másodperc, mert annyira lassan, léptetve megy. A lejátszás pedig mindig abban a módban történik, amiben a magnó be lett állítva, nem pedig a módok sajátjaiban. Ugyanis automatikusan csak az SP-t és az LP-t ismeri fel. A többit a felhasználónak kell beállítani, hogy mi volt az illető felvételi mód. Ez például a 96 órás mód 18 órással lejátszva. Ez pedig egy normál kétfejes, így játszotta le. És így egy négyfejes. Egy további teszt normál felvétellel. Ilyen az eredeti, és a 18 órás. A 72 órás. A 96 órás. Mi még a különbség egy normál VHS-hez képest? Ezekben nincs kábeltuner, nem lehet tévéből fölvenni. De másik videóról igen. Legtöbbjükön BNC csatlakozó van a képhez. A biztonsági felvételek miatt a legtöbb beállítás ehhez kapcsolódik. A hátulján a sok kis csati mindezt szolgálják. Vannak olyan modellek, ahol több csati van, de a lényeg nekünk most az alarm funkció. Méghozzá azért, mert az fontos a biztonsági felvételek szempontjából. Amikor jelzés jön, például egy a rendszerbe kötött támadásjelzőről, van arra lehetőség, hogy a 96 órás módból akár SP módba váltson a készülék. Így folyamatos lesz a felvétel, és jobb a minőség. Erre van egy beállítás a menüben, hogy alarm módban hogyan folytatódjon a felvétel. Az is megadható, hogy milyen hosszú legyen a felvétel ebben az esetben, majd visszavált a lassú módra.
Aztán szintén kötődik hozzá, hogy amennyiben egy kazettán jelzés van, mi legyen. Például meg kell tartani a felvételt. Akkor például megállhat a kazetta végén. Vagy nem érdekes, a végére érve törölje. Alarm esetén indexjelet tesz a szalagra, és megjegyzi a Magnó egy listába, ami a saját memóriájában van. Az indexjel felvételének idejére, ami 15 másodperc, mindenképpen SP vagy LP módban lesz a felvétel. De ha a hoz például 1 percre van beállítva és 18 órás módra, akkor a 15 másodperc után ebbe a módba vált át. Mindeközben kiadhat egy jelet csengőnek vagy lámpának is. És van egy törlés kapcsoló lehetőség. Riasztási felvétel elkezdhető akkor is, ha egyébként a Magnó ki van kapcsolva. Akkor a beérkező riasztás feléleszti a készüléket és elkezdi a felvételt. A szalag végét is meg lehet adni neki, hogy mit csináljon, ha a szalag kifut. Megálljon, előre tekerjen és megálljon, vagy újra kezdje a felvételt. Érdekesség a fekete-fehér és színes kapcsoló. Fekete-fehér módban állítólag 300 soros felvételt tud, színesben pedig a standard VHS 240 sorát. Na és így néz ki a fekete-fehér felvétele. Hát szerintem egyáltalán nem jobb minőségű, sőt. Amennyiben áramszünet lenne, jelzi a kijelzőn, és a menüben egy memóriában a pontos dátum idővel. Szintén jelzi, hogy a vészhelyzeti felvételi opció kikapcsolt állapotban van, valamint a szalag hozzávetőleges pozícióját vagy végét. Be lehet programozni időre, ha esetleg nem kell az egész napot felvennie, csak mondjuk minden nap 10-től 3-ig. A felvételeken jól látszik, hogy a szalag lépésenként halad, tehát elég sokáig érintkezik a fejdobbal. Ez sokkal inkább megviseli a szalagot és a fejeket is. Emiatt az is számoltatható vele, hogy hányszor lett használva egy kazetta. Leírás szerint normál esetben egy szalag 100-szor használható, de timelapse módban csak 15 a javasolt. 240 perces kazetta használata nem ajánlott a 72 és 96 órás módokban. Rendben, ez eddig szép, legalábbis ha egy kameránk van, amit rögzíteni szeretnénk. De általában több kamera szokott lenni. Erre is van megoldás. Igaz, hogy külső segítség kell, de tegyük fel 4 kameránk van. Egy switcherrel összekötve megoldható, hogy a 4 kamera képe felváltva egymás után legyen rögzítve. Egy frame minden kameráról, és ez folyamatosan ismétlődik. Hogy ez jól működjön, a switchnek, vagy switchernek és a Magnónak szinkronban kell mennie. Hogy a képkocka pontosan akkor jelenjen meg, amikor a Magnó fejek is odaértek. Vannak olyan típusok, amelyek rendelkeznek belső saját switcherrel. A másik fontos funkció, ami az újabbakban vagy a drágábbakban van, a 960 órás funkció. Igen, 960 óra. Ez a Mitsubishi 96 óráig megy fel, de például ez a Panasonic AGDT1 sokkal több lépcsőben képes felvételt készíteni. Látható, hogy a 960 óra esetében tulajdonképpen 10 másodpercenként rögzít egy képkockát. Ez a Panasonic gép egyébként már digitálisan rögzít SVHS szalagra, és 2 felbontás közül lehet választani. A standard, ami 360 sor, és a high, ami 580. DV tömörítést használ, ezért ez a Magnó nem kompatibilis már sem a VHS, sem az SVHS rendszerekkel. Ez persze már egy fejlettebb, speciálisabb darab, de sok típus tud analóg módban is 960 órát. De hogy azt is megbonyolítsuk egy kicsit, eddig arról volt szó, hogy egy frame, vagyis képkocka a 2 videófejjel 2 sávra lesz rögzítve. Ez kompatibilis a standard VHS-sel is, mint korábban mutattam. Csak hogy bizonyos készülékek képesek a field recording módra, ami azt jelenti, hogy csak az egyik fél képet rögzíti. Ez elsősorban a több kamerás rendszereknél lehet hasznos, ugyanis feleződött a kamerák közötti váltási idő. Igaz, a minőség is, de ezt egy digitális memóriával és képjavítóval igyekeznek kiküszöbölni.
Ekkor tehát minden kamerakép egy videósávot kap, és így megy körbe. Ezek a magnók ugyan nem lépnek ki a VHS szabványból, de kicsit meghekkelték azt. És jobb, ha a piac nem veszi őket egy kalap alá a normál otthoni magnókkal. Köszönöm, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, lájkoljatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!